tartott értek már? Na! Így is lehet csinálni Nézzük. telefonszámlát. Meg fog indulni rendben. Mi? Hanem, hogy fog indulni. Teszem meg bele. Menjen az életlenül. Az előbb orrok beesne valami. Az. Ha beleesne. Nem fog. Már még el sem mondtam inkább. Lehessen már látni így. Gyerek! 19 kg, 98 zakás tőpontja Tiszatóból ismételten, amit sokadik társa után szintén visszaengedünk. Megy az magától. Szakácskor, prezident. Még hideg a víz, nem fűrök meg. Úgy látszik. Pillanatra magához térod. Biztos igaz. Mindezt lent tettük volna, húzták a munkát. Ennyi. Ennyi volt. Játszott az agyát. Hogy így, mint magánál.